A valaha volt legtöbb dokumentumot szivárogtatták ki nemzetközi oknyomozó újságírók, fontos vezetők, politikusok, milliárdosok offshore ügyleteiről és eltitkolt vagyonáról. Az ügyben érintett többek között Vlagyimir Putyin orosz elnök és Andrej Babis cseh kormányfő is. Az oknyomozó újságírók által feltárt dokumentumok szerint a jövő héten választásokra készülő Andrej Babis nem vallotta be, hogy egy offshore vállalat két villát vásárolt neki Dél-Franciaországban, mintegy 14 millió euró értékben. Az iratokból az is kiderül, hogy a Rogán Antal jobb kezeként ismert magyar ügyvéd Kertész Balázs is vett offshore céget a Brit Virgin szigeteken. Rajta kívül több magyar kormányközeli üzletember is érintett offshore ügyletekben a kiszivárogtatott dokumentumok alapján. 35 jelenlegi és volt politikai vezető, 100 milliárdos, valamint több mint 300 tisztviselő érintett a botrányban. A kiszivárogtatott dokumentumokat Pandora papíroknak nevezték el.